Sziasztok! Szép estét kívánok mindenkinek! Már elég régóta nem jelentkeztem élőben. Remélem, hogy többetekkel találkozunk itt. És a mai témának azt tűztem ki, hogy mi van, hogyha a szépséged, a harmóniád és a külső dolgok, azok nem a krémeidben rejlenek, tehát ezeknek a titka nem a krémeidben rejlik, szia Lilla, hanem egészen máshol keresheted ezeket. Mit szólnál hozzá, hogyha kiderülne, hogy mindenféle önsanyargatás és mindenféle lemondások és szenvedés és különböző kemikáliák használata nélkül is lehetne újra jó a közérzeted, szép a kinézeted, elégedett lehetnél magaddal. És azok a dolgok, amik pillanatnyilag úgy gondolod, hogy az időnek a nyomai az arcodon, az alakodon, a testeden, azokba igazából nem kellene belenyugodni, hanem tök könnyedén, kellemesen, élvezetesen meg lehetne fordítani az időnek a kerekét ilyen szempontból, és lehetne alakítani a testednek az állapotán. Ugye nagyon sokszor találkozunk azzal, hogy a testünk az úgy néz ki, ahogy mi gondolunk a testünkre. A testünk úgy néz ki, ahogy mi ítélkezünk a testünkről, ítélkezünk a korunkról, ítélkezünk az állapotunkról. Biztos te is észrevetted már, hogy vannak napok, amikor szeretsz tükörbe nézni, és akkor úgy érzed, hogy kibújsz a bőrödből, és valójában olyankor szépnek is látod magad, és más napokon meg esetleg a tükörbe nézel, és mindjárt mindenféle kritikai észrevételeid vannak magaddal szembe. Hajlandó lennél tudni, hogy a tested az a legjobb barátod, és abszolút mindig alkalmazkodik hozzád. Mindig neked van igazad, ugye az energiák, aki foglalkozik energiákkal, az már megtapasztalta, hogy az energiák csak azzal foglalkoznak, hogy te mire fókuszálsz. Hogyha a kritikádra fókuszálsz a testeddel kapcsolatban, akkor előbb-utóbb ennek nyoma lesz a testeden, az arcodon, de a belső állapotodon is. Hogyha pedig elfogadod magad, és hogyha szépnek látod magad, és örülsz magadnak, és hálás vagy magadért és a testedért, akkor ennek előbb-utóbb külső nyomai is lesznek. Aztán biztos arról is hallottál, hogy sokszor bizonyos személyeknek fantasztikus kisugárzása van, pedig például lehet, hogy ráncos, pedig például lehet, hogy már nem fiatal, és esetleg még azt is mondhatod, hogy nem olyan babaszépségű vonásai vannak, és mégis egyszerűen ilyen magával ragadó, és mindenki megfordul utána az utcán, és egyszerűen örülnek, hogyha ránéznek, mert egyszerűen van egy ilyen belső mosoly az arcán, és az egész kisugárzása egy ilyen belső mosoly. Na, tehát az a kérdésem, hogy szeretnétek-e azt, hogy anélkül, hogy sanyargatni kéne magatokat, vagy mindenféle ilyen vegyszerekkel kenegetni, és utána hosszú ideig várakozni arra, hogy hát, ha valami megváltozik, hajlandók lennétek-e először is az ítéleteiteket, a számításaitokat, a következtetéseket a korotokról és az idő múlásáról elengedni, és azt mondani, hogy akár egy mély lélegzettel az összes ilyen nézetemet, azt mondom, hogy hát ez egy nagyon érdekes nézet volt, és egy nagyon érdekes nézőpont, de ezeket elengedem, és hogy nézne ki az én testem, hogyha jóban lennék vele, ha szeretném, ha hálás lennék érte, és hogy nézne ki az én testem, ahogy ő ki tudna nézni, ha én békén hagynám, és egyszerűen foglalkoznék azzal, hogy ami a testemnek az igénye, azt rendszeresen kielégíteném, hajlandó lennék meghallgatni a testemet, hogy mit szeretne mozogni, mit szeretne enni, mennyire lehetnék kedves a testemmel, és akkor a testem hogy néz neki valójában, amikor már érzi, hogy végre kedvelem, szeretem, figyelek rá, és hálás vagyok neki, és hogy néz neki a testem, hogyha egyáltalán nem lennének ítéleteim róla. Sem arról, hogy ő hogy néz ki, sehol, sem a ruha fölött, sem a ruha alatt, hanem egyszerűen csak örülnék neki, hogy van, és hálás lennék neki.
hajlandók vagytok-e kipróbálni akár egy olyan kezelést, amit energiával és érintéssel kaphattok, ami egyrészt több szempontból is előnyös, mert például kellemes. Tehát kellemes és pihentető, és kifejezetten olyan, mintha kényeztetnéd magadat, rászánod azt az időt, ami alatt csak pihensz és foglalkozol azzal, hogy kényezteted magad, és mi lenne, hogyha kiderülne, hogy ez egy olyan kezelés, ami például segít ezeket az ítéleteket kivezetni a testedből, segít az összes érdekes nézőpontodat magadról és a kinézetedről és a korodról eltörölni és megsemmisíteni, és segít meglátni a csodálatosságodat, és segít meglátni a testednek a fantasztikusságát, és olyan energiákat kapcsolna be, amik közben futnának ez alatt a kezelés alatt, amik egyszerűen elmulasztják a különböző traumáknak, akár az érzelmi traumáknak is a hatásait a testeden, és nem csak a külsődleges dolgokban, hanem mi lenne, ha kiderülne, hogy belül a szerveid, a szervrendszereid is változhatnak ezáltal az energia által. Mit szólnál hozzá, hogyha ez teljesen könnyű lenne és fájdalommentes, sőt, akár ez egy olyan kezelés, amiből, ha veszel egy kúrát, akkor tartósan és hosszú távra sokkal fiatalabbá válhatsz kinézetre, mint amennyi a korod szerint normális lenne, tehát hajlandó lennél teljesen abnormálisan jól kinézni, abszolút letagadni akár több 10 évet pusztán azért, tehát nem kell letagadni, hanem büszkén viselni, hogy te mondjuk annyi idősen is úgy nézel ki, mint egy 10-20 évvel fiatalabb személy. Hajlandó lennél játszani az energiákkal, és befogadni azokat az energiákat, amik segítenek elengedni az ítéleteidet, segítenek regenerálni a testedet, segítenek szeretgetni a testedet, és a tested ettől beindítja az öngyógyító folyamatait, mindenféle hegeket és egyéb dolgokat regenerálna, akár szervszinten, úgyhogy még az egészségedet is sokkal jobb állapotba tudnád hozni ezzel. Lenne kedved kipróbálni ilyen kezelést, vagy akár lenne kedved megtanulni egy ilyen kezelést, csak egyetlen egy nap alatt, mondom, kifejezetten, élvezetesen, szórakoztatóan, és úgy, hogy kapnál mindjárt 2 ilyen kezelést, és adhatnál te is másoknak 2 ilyen kezelést, és ettől kezdve akár bármikor kezelgetheted magadat, vagy cserélhetsz olyan mással, aki tud ilyen kezelést, és akár egy életen keresztül folyamatosan táplálhatnád a testedet olyan energiákkal, ami akár napról napra újra meg újra megkönnyíti a testedet, és regenerálja azokat a dolgokat, amit a gondolataiddal és ítéleteiddel esetleg elrontanál rajta. Hajlandó lennél-e akár egy ilyen dolgot ajándékba kérni magadnak a Jézuskától, akár egy kezelést, vagy akár magát ezt az egynapos képzést, vagy akár hajlandó lennél-e meghívni erre másokat, és te ajándékozni ilyen kezelést, vagy egy ilyen képzést olyannak, akiről úgy érzed, hogy boldogan foglalkozna egy kicsit hatásosabban azzal, hogy fiatalítsa, regenerálja magát, és hosszú távon nagyon jó fizikai állapotba hozza a testét. Hajlandó lennél-e egyszerűen kipróbálni egy ilyen kezelést, hogyha nem is hiszel benne, hogy az energiák mi mindenre képesek, és a tested mi mindenre képes, hajlandó lennél-e kipróbálni azt, hogy mi van, hogyha mégis? Mi van, hogyha mégis olyasmiket tud a tested, amit te soha nem feltételeztél róla? Mi van, hogyha csak az ítéleteid akadályozták abba, meg a véleményed, hogy ő megmutathassa, hogy milyen jól tud kinézni? Szeretnél-e jól kinézni? Szeretnéd-e, hogy te utánad is megforduljanak az utcán? Szeretnéd-e egyszerűen annyira fitnek érezni magadat, hogy minden olyan mozgást és olyan tevékenységet, amire már régóta vágysz, de már nem nagyon ment a mozgásban, mert egy kicsit alább hagyott a rugalmasságod, azt újra tudjad, akár a táncot, vagy bármi más élvezetes dolgot. Mi lenne, ha elfogadnál egy ilyen ajándékot? Az a jó hírem, hogy az Accessnek van egy ilyen testkezelése, amit akár egyénileg, akár pedig képzésben is el lehet sajátítani, és utána egy életen keresztül szolgál téged, és könnyíti a dolgodat,
és ráadásul magát a kezelést, akár most, ha karácsonyra adod, akkor egyelőre még kedvezményesen tudod megrendelni. A tanfolyamnak fix ára van, tehát ott nem tudok kedvezményt adni, viszont utána már nem szorulsz rá arra, hogy máshoz jár állandóan kezelésre. Mi van, hogyha ezzel akár már ki tudod váltani a méregdrága krémeket, és ki tudod váltani azt is, hogy mondjuk rendszeresen kelljen kozmetikushoz járnod, mert egyszerűen nem lesz rá szükséged. Na, a helyzet az, hogy ide tettem a videó mellé az elérhetőségét ennek a képzésnek, és a Csodák Kutya oldalon megtalálod azokat az elérhetőségeimet is, ahol akár egy darab kezelésre szóló kupont tudnál ajándékozni. És ezen kívül pedig az a jó hírem, hogy körülbelül egy évvel ezelőtt készítettem a faceliftről egy kicsit hosszabb videót a természetben, az őszi erdő által ihletetten, és azt is ide fogom másolni, csak a videóval egy kicsit elkéstem, úgyhogy nem tudtam előre ide tenni. Tehát, ha lenne kedved, és egy kicsit felkeltette az érdeklődésedet, akkor ezt a videót a YouTube-on meg tudod nézni, ide fogom másolni, amint befejezzük. Az a kérdésem, hogy van-e itt most kérdés, mert hogy azt nem is néztem, hogy kik csatlakoztak be, sziasztok! Ja, és most Anettről jut eszembe, Anett azt tanulta már például ezt a kezelést nálam, és a jegyzetben rengeteg olyan tisztító kérdés van, amik folyamatosan gondoskodnak arról, hogy bármi nézeted merülne föl, ami akadályozná a fiatalságodat és a jól létedet, azt folyamatosan el lehet engedni, és Anett például megcsinálta, hogy ezt otthon aztán fölmondta magának, és hosszú távon hallgatta ezeket a tisztító mondatokat, és csodálatosan lefogyott, energiával járt tornázni, és csodálatos állapotba hozta magát, úgyhogy rengeteg olyan eszköz van ezen a képzésen, amit egyszerűen el se tudsz képzelni, hogy mennyi hasznot hozhat még neked az életedben, nem csak külsőleg, hanem az egészségi állapotodhoz is. Tehát, hogyha érdekel benneteket, még egy pár mondatot abból a másik videóból is meghallgathattok. Ha van kérdés, akkor nyugodtan írjátok ide, és akkor még most reagálok rá. Hogyha nincs kérdés, akkor szépen sziasztok, akkor pedig akár utólag írásba az info@csodákutya.hu-ra tegyétek föl ezeket a kérdéseket. Az ajándékutalványokat, azokat bármilyen szép formában, ahogy te elképzeled a családnak, vagy nekem is vannak már eleve elkészített ilyen utalványaim, akár online, akár személyesen is át lehet venni, szóval ez egy remek ajándék, mert annyira különleges. Ja, és például férfiaknak is lehet elvégezni egy ilyen tanfolyamot. Mi lenne, ha például utána otthon ő lenne az a kedves, kényeztető személy, aki a feleségét rendszeresen szépíti, és mennyire hálás lenne ezért a felesége. Szóval hajlandók vagytok ezt ajánlani másoknak, és még mindig nem látok kérdést, úgyhogy akkor lassacskán ezt befejezném. Természetesen fogok még az idén jelentkezni, és boldog adventet kívánok mindenkinek. Vasárnap este lesz még egy meditáció, amihez be lehet kapcsolódni, hogyha van kedvetek. Ezeknek az elérhetőségét mind megtaláljátok az oldalamon. Megírhatjátok ide azt is, hogy ti mivel készültök a szeretteiteknek karácsonyra, milyen ajándékokba gondolkoztatok. Például gondolkodtatok-e abba, hogy akár ilyen tudatosságot is lehet ajándékozni, mondjuk képzés formájába. Egyszerűen egy felszabadító gondolat, az teljesen meg tudja változtatni az embernek az életét. És utána sokkal több jó áramlik be az életünkbe, hogyha elengedjük azokat a véleményeket, amikkel eddig úgy gondoltuk, hogy nem lehet az élet olyan szép, olyan jó, olyan élvezetes, mint ahogy például, ahogy körülnézek, már nagyon sok kollégámnak és nagyon sok kliensemnek sokkal élvezetesebbé vált az élete ezek által, a tisztítások, megkezelések által. Na jó, akkor nagyon jó ünnepi készülődést kívánok nektek, és várom a kérdéseket. Sziasztok!